sky. I say bum ba ba da dum ba ba da bum ba. A mai alkalommal bronzzal és feketével fogunk dolgozni, amely minden térben igazán impozáns látványt tud nyújtani. Mögöttem a háttérben Attila már elkezdte készíteni az alapot. Ezt a szép bronzos szint is két rétegben kell felvinni, gondolom, hogy igazán érvényesüljön az alapfelületünk. Igen, meg ugye már beszéltünk róla korábban, hogy ez az anyag, mivel metálpigmenteket tartalmaz, ezért tökéletes megoldása csak szórásos eljárással lehet, viszont ekkora felületnél, amit most készítünk, annyira nem látszanak rajta a metálpigmenteknek a változása, akár a teddyhengernek a szőrétől, vagy az ecsetnek a szálától. A metálpigmenteket tartalmazó bronzszínű festék abból a szempontból speciálisnak számít, hogy különböző stílusokhoz is alkalmazható. Például vörös színnel kiegészítve klasszikusabb, fekete vagy ezüst színnel kombinálva inkább modernebb otthonok díszítője lehet. Pillangós sablonnal fogunk dolgozni, de nem úgy, mint eddig. Ezt én nehezebbnek látom. Hát egy kicsit nehezebb is lesz, nem véletlen ez két emberes ez a feladat. Leti, neked az lenne a feladat, hogy ide tartod a falfelületre, amíg én a durva struktúrgettel körbe nem húzom. Gondolom addig. Teljesen mozdulatlan. Teljesen mozdulatlannak kéne lenned, mert ugye az lenne a célunk, hogy a pillangót maximálisan lássuk az összes kis kontúrjával mindennel együtt. Ezeket hogy fogod? Hát érdekes lesz, de remélem, hogy megbirkózunk vele, majd mindig mondom folyamatosan, hogy mit kéne csinálni annak érdekében, nagyon hogy fogok ne igyekezni. mozduljon el. Egy feladatod van, hogy végül is szépen ügyesen mozdulatlanul maradjon a kis sablonunk. Ugye most lehet is látni, hogy itt most egy teljesen más, egy pozitív sablont használunk, és már a megszáradt aranyunk lesz az alap. Jó. És én megpróbálom szépen óvatosan a kis pillangót körbe húzni. Ez az anyag hasonló paraméterekkel bír, mint egy nemes vakolat, viszont azzal a különbséggel, hogy csak is beltérben. Viszont erre is maximálisan igaz, hogy ha akár csak egy kis falfelületet is mintázunk, nagyon-nagyon impozáns lehet akár egy ülőgarnitúra fölött, vagy ne adj Isten egy kandalló mellett. Ha felhordtuk a struktúrglettet a felületre, körkörös mozdulatokkal simítsuk el, majd óvatosan emeljük le a sablont. Hú, de jó lett. Na de ezt bírni kell térdel. Hát ezt maximálisan, illetve attól függ, hogy milyen falfelületen használjuk, de szerintem a végeredmény magáért beszél.